Könyvbemutató helyszíne volt a Vértes Agórája kortárs galériája. Dr. Bés Tenge Csaba, a Városi Levéltár igazgatója, tűzkerestség, a Magyar Királyi Honvéd Légierő és a Szlovák Légierő első harci tapasztalatai 1939. márciusában című könyvét mutatta be az érdeklődőknek. Igazából a 38. októberével indul, ugye a Magyarország és Csehszlovákia között kiéleződő politikai és katonai helyzettel, követi a határkonfliktusok eseményeit, aztán az első bécsi döntés, és a fő része az Kárpátalja visszacsatolására fókuszál, illetve az ezt követő magyar-szlovák határkonfliktusra. Ez egy jó másfél évtizedes kutatómunka eredménye ez a mű. Ugye magyar mellett tartalmaz szlovák, cseh, német és amerikai levéltári adatokat is, emellett ugye könyvészeti forrásokat is feldolgoztam, és visszaemlékezéseket és interjúkat is készítettem. Különösen magyar szempontból nagyon nagy kihívás és nagyon nehéz egy ilyen jellegű anyagot megcsinálni, mert az elsődleges magyar források, tehát a levéltári iratanyag túlnyomó része sajnos megsemmisült a háború folyamán. A könyv talán egyetlen szépség hibája, hogy angolul íródott és angolul is jelent meg, s egyelőre remény sincs arra, hogy magyarul is valamikor megjelenhessen. Azért is írtam angol nyelven, mert ugye ez egy nemzetközi jelentőségű projekt, nem csak magyar szempontból érdekes, hanem érdekes a szlovákoknak, érdekes az ukránoknak, érdekes a lengyeleknek, illetve részben a románoknak, németeknek is. És hát ugye az angol a nemzetközi élettudományos nyelve, ugye hogyha magyarul jelenne meg ez az anyag, akkor külföldön nem nagyon jutna el, illetve hát ugye elég bajos lenne legtöbb embernek ezt lefordítani idegeneknek, de az angol az bárki számára hozzáférhetővé teszi. A könyvet valószínűleg más szemmel olvassák hazánkban, mint Szlovákiában, vagy akár Ukrajnában. A Szlovákia és Magyarország között ez a március 23-án indult magyar katonai akció, amikor egy határsávot elfoglaltunk akkori Szlovákia területéből, ez nagyon elmérgesítette a politikai helyzetet a két ország között. Egyébként már az első bécsi döntés is, mert igaz ugyan, hogy ugye túlnyomó részt magyar etnikumú lakosság volt a visszacsatolt területen, de Szlovákia sok mindent sérelmezett ezzel kapcsolatban, annak ellenére, hogy Csehszlovákia aláírta a szerződést, tehát elismerték nemzetközi döntőbíróság előtt. Ugye Szlovákia frissen függetlenné vált, akkor volt először történelme folyamán független, aztán ugye most másodszor, tehát ők is még mindig keresik a történelmüket, illetve sok mindent most írnak meg ezzel kapcsolatban, és ez a helyzet Ukrajnával is, mert ugye Kárpátalja most már Ukrajnához tartozik, és hát azt kell, hogy mondjam, ez főleg ukrán szempontból érdekes és problematikus bizonyos szempontból ez a kérdés.